Megpróbáltam megszerezni a legtöbb killt különböző fegyverekkel egy gameben. A mostani rekord 28 különböző fegyverkill, amit Nate King állított be, és nekem ezt kell megdöntenem, ami valószínűleg nem fog menni. Viszont, ha tényleg nem sikerül megdöntenem a rekordot, akkor kinyitok 10 ládát. Vannak Fracture ládáink, és ebben a ládában itt van a Desert Eagle Print Stream. Jó, akkor én hozok autoshotit. P250-et hozhattok. CZ. Ez is jár. CZ-t hozok. P2000. Én hozok P2000-t, én szeretem. Meg revolvert hozzá. Az van. Az van. PP viszont valaki hozott? Én hoztam. Akkor SG-t hozok én. Jó, mehetünk szerintem. Let's go. Save drop. Hopp. Hello team. De venni kéne fegyvereket, vettem dualberettákat. Ó, nem vettünk fegyvert, nem baj. Majd a következő körben. Egy glockkal kell killálnom. Egy AFK spawnon. Jó. Gyere majd mögötted vagyok! Mögötted vagyok! Ja, rosszul, hogy követtem. Ott van, kapd el, csimeg! Shit! Egy oldal. Shoot boy! Nincs több. Várj, hadd kösélj meg! De. Veszek egy novát. Kis funny rész lesz a videóban, funny segment. De. Itt áll. Szép. Jó, van egy novám. Itt van egy tessék. Jó, várjál, milyen? Van nálad olyan fegyver, amivel van killed? Glock. Várj, nem. Veszek most egy AK-t, meg egy T250-et, jó? Nálam megtel van. Egy jön alattunk. Egy közel. Jó. Szép. Ott van a izé nova. Ja, jó, kösz. Szét. Várj, figyelj. Bazzum. Elcsamsatoljam? Aha. Ja, jó. AK-val nincs, vegyél AK-t. Jó, veszek alkát. Én veszek egy SG-t. Veszek egy SG-t, meg van még mindig P-ket. Le kell lobozni őket, az kész. Elkezdem testni. Ja. Szép, Snake-ön! Ne blokkolj! Gyere ide, SG, gyorsan, Snake-ön! Hol van? Nem látok semmit. Jó, SG. Buszolj fel. Píkel! Jó, megvan! Gyere! Most! Revolval! Píkel! Várj, van egy MP-töm. De 18 HP. Valaki menjen ki decoynak. Buszolj fel. Jó. Window. Hú, az necces. Lent egy P250! Ott a Mi? fék a földön. De még a revolver nem... Hol van? A mit mögötted? Menekülj, vére, Snake-ön! Fasz, van ott már, vagy. nincs geci. Ott hagytam a izét. Jó volt ez így. Kerüld meg B-ről, Jó, megvan a gyorsan! P90. Nah, itt tartott. Tartja. Tudja. Tírozom 4-et, inkább Galillal. És akkor majd odaadom, hogy Galillal problémám. sok időt. Rávegyem a VP-t, vagy... Gyere ki! Jönnek? Ketten voltak. Hallottam. Egy közel jobbra. Várj, megy egy flash, és ugorj majd erre föl. Erre egy guggoljál föl. Bazd meg. Lassat volt. Nem jó, most visszaestünk. SSG-vel lőttél már? Nem. Jó. Ez a társa, a flash-el. Sorry, misclick. Misclick lett, sorry. I kill him. Akkor jó, akkor hozok SG-t, meg Tech 9-et megint. De miért itt nem etett? Én is azt vettem egy. Na, malajá. Lelőjük. Most Aha. M4 itt kell. Dupla AWP van. 2 AWP-s volt minden. Jó, majd. Campfire valahol szép. Lesz 2 szerintem. VP-sek ugyan. Sight! A kurva élet! SSG-t, meg Tech 9-et megint, I guess. Itt van közelben balra Bén. Jó. Megy egy flash. Itt van közel. Vált részen. Sábzák vele. Szép. Jó, gyere! CT! Szép! Amúgy a késes kellett volna ilyenkor, nem? Jaj, amúgy... Kajak. Várj, előbb. Utcsó side, backside. Lovos! Mi felelőttem? Ennyi, told le. Gyönyörű! Jó. Amúgy QSP-vel kezd meg, én meg veszek Jó, egy... én hozok P2-ezret. Jó. Ja. Gyere mind!
De midet? Mindet nagyon tolják, aha. Nagyon sokan. Szép! Ja nem, ezt nem te voltam. Grupa anyádat. Állj, megvan! Gyere, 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 gyere! Itt. Adri. Megöltem, hogy... Nem boostolják egymást, haló? Itt van, ledől. Nem, van, ledel. Át! Lábon lőttem. Ezt a láblövésemre. Menj rá. Bazd meg, a bizi pisztoly nem hal bele. Mi nem, makét? Makét még nem, negevet vettem. Ó, De kettő, spawnon tesó. afkolnak. Megöltem a srácot. Gyere. Ne, nem offkolt. Szép! Gyere! Nem offkolt. Kettő Mi offkolt. szép? Ne fejlődj. Covering fire! Jó. Jó, akkor gyorsan toljuk spawn. Először föl meg ezt mondom. Jó, nincs AFK. Megölt, geci. Jó! Ja, de ki is volt. Ruki! Megvan. Fegy! Goodbye, noob, goodbye! Kikkelni akarnak azért, mert megvettem, vagy mi a picsa? Lesebezzük őket, aztán most úgy van körül. Jó, szép. Gyere, cserélj. Gyere! Ó, faszom. UMP-t veszek akkor. Az nem volt még. Veszek egy UMP-t, meg egy 5-7-nel volt. Nem lehet. Állj be van side. Egy jön balról, meg mögötted balról. Mi van? Hát jobb is, hogy lúzolunk párat, már nagyon vezetésre. M4A4? Az sem Az volt. sem volt. Jó, oké, van egy Dezio, meg egy M4A4-om. Aha, jön egy. Mi van? Kutált volt egy. Jó. Cseréljetek. CZ-vel, hát nem olyan egyszerű. Tessék ott a Jó, harc. tudok cserélni, szerintem. Ó, gyere! Mögöttetek jön. Ott jön. Hív apukám. Magfifon meg a... Szia! Kettőben van még egy. M4, eladtad. SMG melyik nincs meg? MP9 meg van például? Igen. UMP? Az is. Az SMG-ben szerintem mind megvan. PP bizony nincs meg szerintem. Ja, az nincs. Az meg, hogy nem öltem meg. De. 19 ez De- nem rossz. Ja, ahhoz képest Kurva. első. Melyiket nyissam először? A Snakebite-ot, amiből kezdjen, vagy a Fracture-t, amiből jöhet kés is? Először Ja, inkább Legyen a Fracture. először nyissuk a De igen, Snakebite. Jó, akkor legyen. És akkor érted? Megkérdezd meg mondjuk. Jó. Na, meg az első. Na, akkor... Jó. Hát, ez gatya. Ez nagyon jó. Ez gatya. Mi a Legalább- float? Mi a vert legalább? Tudod mit csinálja amúgy? Mit? Konzolt megnyitod, mikor nyitod, vagy ne látod. Hát de... Pörgésre is? Ennyire. Hát Úgy igen. meg. Hát de látod jobb oldalt, hogy mi. Ha elbaszta ez a gyerek. Lila. jó, legalább lila. Na, ebből jöhet hogy nagyon jó akár. Gold. Na, a harmadik. Ne, a bait. Casual. A kurva anyád. Ebből már kipöröghetne viszont az a piros, mert az jó lenne. Vagy inkább a Cassie. Ez nem a Cassie. Jó, előtte még egy Fracture előtt megnyitunk. Jaj, nem. Na, ebből jöjjön a gold. Ez nem az. Jó, menjen az utolsó Snakebite. Ja. Jó, de, jó. Oj! Ez jó is stagnak. Jó, ez érhet valamit? Mennyit ér? Nézd Szerintem meg, érhet. mennyit ér. Ez Pár érhet? eurót biztos. 4 darab láda van ott. Már ebből ki kellene jönni a késnek. Kövinek az első rádát nincs. Az első ládát, ja. Ez nem a kés. Olyan. Hát ez gatya. Az Legyen utolsó, valami utolsó. Pec ornyitás. Jó, várjál ki venni ezeket. Az nem kés, akkor... Nah. Ezt már nyitottam egy ilyen. És ezt skippeljük. Jó. Oh! Az Mi van? rózsaszín, Az- rózsaszín. Lila? Vagy mi az rózsaszín? Jó, Ha, két Király. X-em. Mennyit? XOX. Ja nem, ez másmilyen. Ja, hát ez geci szar. Igazából ez a két rózsaszín, ami jött,
ez Tatrak, ez mindegyik kettő ilyen 3,50 €, és ilyen 24 euró volt, 25 euró volt, amit ráköltöttünk. Plusz a ládák ugye azok már megvoltak, szóval ez gatya. Ez gatya. Nem baj, ha még szeretnétek ilyen videókat, akkor dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Ja, és ne felejtsetek el írni valami hülyeséget a kommentben. Back when the day man, fussing with the love.